A 10 millió fa civil közösség Bolyár Iván András művészettörténész kezdeményezésére jött létre néhány hónappal ezelőtt. Célja a legrövidebb időn belül 10 millió fa elültetése Magyarországon, mondván a föld élete a klímaváltozással, a környezetszennyezéssel drámai módon változik, ezért az emberek szemléletének is változnia kell. Ez egy kb. 50-60 ezer fős csapat Facebook tagokat tekintve, és ennek szerintem körülbelül a negyede, ötöde lehet az igazán aktív tag. Ezek most több száz helyszínen az országban, ezen a kitüntetett napon, az úgynevezett élet napján, ugye a halottak napja után egy héttel, fákat akarnak ültetni. Most nem tudom, hogy pontosan hány fának az ültetése van napirenden, de ilyen több száz vagy sok száz fának az ültetése. Itt Kispesten, a kispesti csoport, amely egyébként 50-60 fős, csapat körülbelül egy hónappal ezelőtt elkezdett gyűjteni, teljesen tisztán 100%-ban a saját adományokból összegyűjtött körülbelül 250 ezer forintot. Ebből a pénzből vásárolták meg és szállítatták a Kispesten elültetett csemetéket. A kerületben három helyszínen, az Üllői úti könyvtár előtti területen, a József Attila utcai játszótér környékén és az Zrínyi utca egy szakaszán ültettek az önkéntesek. A Zöld Program Iroda és a Közpark Kft. Szakmai tanácsokkal, komposztfölddel és szerszámokkal támogatta az akciót. Az átalakuló Bekerle közösség, az első számú Rákóczi Lakásfenntartó Szövetkezet, valamint a Richter Gedeon NRT egyes számú óvodájának szülői munkaközössége pedig segített a helyi szervezetnek a még zöldebb, még oxigéndúsabb kerület és Magyarország az élhetőbb jövő megteremtése érdekében. A csoport az ültetések után sem hagyja magára a facsemetéket, folyamatosan öntözik, gondozzák azokat.